Az antiszemitizmus szó a zsidókkal szembeni előítéletet, az irántuk érzett gyűlöletet jelenti. A kifejezést egy német újságíró használta először a zsidók, illetve a velük összefüggésbe hozott különböző liberális, szocialista politikai irányzatok iránti ellenszem leírására a 19. század utolsó harmadában. A zsidókkal szembeni előítéletesség nem újkori eredetű, már a történelem kezdetén az ókorban is megjelent. Kezdetben egyértelműen vallási jellegű volt, és a zsidók egyisten hitéből, a kiválasztottság tudatából és a vallási nézetei különbözőségeiből fakadhatott, ami elkülönítette őket a környezetüktől. A zsidóknak a Krisztus előtt 11. században volt önálló állama, de az előbb két része szakadt, majd idegen uralom alá került. Az asszírok, a babilóniak, a perzsák, végül a rómaiak foglalták el a Földközi-tenger keleti partján fekvő területet. A hódítók elől sok zsidó menekült el, akik kis vallási közösségeket hoztak létre szerte a Földközi-tenger partvidékén és később Európában is. Ezeket a más népekkel együtt élő, de azoktól elzárkózó közösségeket nevezik diaszpórának. Bár a középkori világkép alapjának tekinthető szintén egyistenhívő kereszténységnek az egyik forrása éppen a zsidó vallás volt, és a kereszténység központi alakja Jézus zsidónak született, a zsidókra vonatkozó kirekesztettség nem változott. Nem csak az öltözködési szokásaik, vallásuk és héber nyelvük különítette el a zsidókat a középkor többségi társadalmától, a közösségeik is elszigetelten éltek, gettókban, vagyis számukra kijelölt körülzárt városrészekben. Leginkább iparral, kereskedelemmel, majd a keresztények számára tiltott és alantasnak tartott pénzügyletekkel foglalkoztak. Emiatt a részben önként vállalt, részben külső okokra visszavezethető kirekesztés miatt a zsidók egy sajátos, erősen integrált közösségi létbe kényszerültek. A más szokásokat követő, hitéletét elkülönülten gyakorló, elzárt kisebbségben élő közösség pedig a középkori világ ismeretlen eredetű bajaiért és megmagyarázhatatlan helyi problémáiért könnyen volt okolható. Ezt egészítette ki az a keresztény felfogás, ami szerint a zsidóságot kollektív bűnösség terheli Jézus keresztre feszítéséért és a korai keresztények üldözéséért is. Ez a két körülmény a középkori antiszemitizmus alapja, ami leginkább pogromokban, vagyis a zsidó közösségek elleni erőszakos zavargásokban, őket érintő tiltószabályozásokban, vagy egy területről való kitiltásukban nyilvánult meg. Ez a már meglévő vallási előítéleten alapuló szemlélet egészült ki a 19. században politikai vonatkozásokkal. Az ipari forradalom hatására kapitalizálódó világban és a polgárosodó társadalmakban a zsidók, a pénzügyletek, a kereskedelem, a művészetek és a szabadfoglalkozású értelmiségi pályák területén látványosan sikeres szereplők lettek. A zsidók nem csak az üzleti élet sikeres nagyvállalkozói lettek, de az orvosi, jogi és újságírói pályákon, valamint a baloldali politikai mozgalmakban is felülreprezentáltak voltak. Így a forradalmaktól rettegő politikai vezetőrétegek és a polgárság körében az antiszemitizmus kifejezés összemosódott a szocialista, a szociáldemokrata vagy a kommunista fogalmakkal. Az antiszemitizmus ideológiává válását jól szemlélteti, hogy a 19. század utolsó harmadában antiszemita politikai pártok is alakultak Németországban, Franciaországban, Ausztriában és Magyarországon. Ezek azonban, bár már aktív propaganda tevékenységet folytattak, nagy tömegbázisra még nem tudtak szert tenni, és az említett államok polgári liberális jellege az első világháború végéig megmaradt. A dualizmuskori Magyarországon például, ahol az ipari forradalom első és második szakasza egy időben zajlott, a zsidók társadalmi beilleszkedése és integrálódása kifejezetten sikeres volt. Az Európában megjelenő politikai antiszemitizmus hatására Herzl Tivadar, egy magyar születésű párizsi hírtudósító megalapította a cionista mozgalmat a 19. század utolsó harmadában. Az elképzelése szerint a világban szétszóródva élő zsidóknak újra saját államot kellene létrehozniuk az ősi hazájukban, Palesztinában. A nézetei egyre népszerűbbek lettek, és a vezetésével a zsidó összefogás nemzetközi mozgalommá szélesedett, ami egyértelműen erősítette a zsidókkal kapcsolatos meglévő előítéleteket, sőt, táptalajt nyújtott a zsidók nemzetközi összeesküvéséről szóló elméletek számára is. Az antiszemitizmus az 1914 és 1918 között zajló első világháború után a háborút elvesztő országokban erősödött meg újra. Ennek egyik oka, hogy a vereséget követő kaotikus viszonyok minden országban forradalmi helyzetet teremtettek, aminek vezetői között nagy számban tűntek fel zsidó értelmiségiek.
1919-ben például a Magyarországi Tanácsköztársaság idején a proletár diktatúrát bevezető népbiztosok és népbiztos helyettesek között a zsidó származásúak aránya több mint 50% volt. A tanácsköztársaságot emiatt sokan tekintették zsidó uralomnak, ami fontos oka lett a később fellángoló zsidóellenes indulatoknak és az állami szintre emelt antiszemita politikának. Az első világháború utáni antiszemitizmus megerősödésének a másik oka az úgynevezett tördöfés elmélet, amely a frontkatonák és a háborúpárti nacionalista politikusok körében lett népszerű. A nagy háború végén a központi hatalmak katonáit nem szorították vissza a saját országukba, a területeiket nem szállták meg, a szemben álló felek, felismerve a helyzet realitásait, fegyverszünetet kötöttek. Az okok összetettségének és bonyolultságának megértése helyett, főleg a fronton harcoló, de le nem győzött katonák körében kézenfekvőnek tűnt másokat hibáztatni a vereségért. Például azokat, akik korábban nem értettek egyet a háború kirobbantásával, vagy kritikával illették a hadvezetést és a kormányokat, vagy elítélték a háborús erőfeszítéseket. Velük kapcsolatban hihetőnek tűnhetett, hogy nem voltak eléggé elkötelezettek a győzelem iránt, sőt, akár még arra is képesek lehettek, hogy elszabotálják a győzelmet, vagyis hátba szúrják a fronton harcoló katonákat. Így váltak bűnbakká a baloldali, munkásmozgalmi politikusok, a mindenféle háborút elvi alapon elutasító pacifisták és a zsidóság is, ami az állítások szerint a kapitalista gazdaságban elfoglalt szerepe miatt a háború haszonélvezője volt, áldozatokat viszont alig vállalt. Ennek ellentmondanak azok a tények, hogy az első világháborúban több mint 1 millió zsidó vett részt a harcokban. A központi hatalmak országaiból 455 000 főt soroztak be, akik közül minden tizedik elesett, több ezren kaptak kitüntetést, 1500-an pedig a legnagyobb német katonai elismerést, a vaskeresztet is kiérdemelték. Az első világháborút követő súlyos társadalmi és szociális gondokkal terhelt időszakban a nacionalista mozgalmak átvették ezeket az antiszemita összefüggéseket, és a propagandájukban erőteljesen hangsúlyozták a zsidók idegenségét, kizárták az asszimilációjuk lehetőségét, és gyakran próbálták a zsidó közösség tagjait megbízhatatlan állampolgárként, hazaárulóként feltüntetni. Az első világháború vesztesei között volt Németország, amit az 1919-es Versailles békeszerződésben a német közvélemény számára nehezen elfogadható feltételek elfogadására kényszerítettek. A háború utáni helyzet ugyan lassan konszolidálódott, és egy demokratikus rendszer alakult Németországban, de a társadalmi feszültségek és az átélt kudarc, majd igazságtalanság miatt számos szélsőséges német párt alakult. Ezek egyikéhez csatlakozott a világháború egyik veteránja, Adolf Hitler, aki nagyon gyorsan a radikális nézeteket valló csoport, a Nemzetszocialista Német Munkáspárt vezetője lett. A párt német nevének a rövidítéséből származik a náci kifejezés. A párt programadója Adolf Hitler volt, aki az antiszemitizmust a világnézete alapjává tette. A náci párt nyíltan vállalt zsidó ellenessége abban volt új, hogy az eddigi vallási vagy politikai előítéletességet faji alapúvá tette. A tudományosan teljesen megalapozatlan nézet szerint a természeti törvény alapján az emberiség különböző fajokra oszlik, amik között a biológiai és kulturális különbségek alapján alá- és fölérendeltségi viszony van. A németeket a felsőbbrendű kultúrateremtő, vagyis az árjafaj tagjainak tekintették, akik a létfenntartásukért harcban állnak más, alacsonyabb rendű fajokkal. A zsidókat a legalacsonyabb rendű és legveszélyesebb ellenségüknek tartották, akik olyan fenyegetést jelentenek, amelyet el kell távolítani a német társadalomból. 1923-ban egy sikertelen államcsíny követően Adolf Hitlert és társait letartóztatták. Ekkor a börtönben töltött hónapok alatt írta meg a Mein Kampf című könyvét, amelyben a német nép felsőbbrendűségét hirdető náci fajelméletet is részletezte. A mű eleinte nem keltett nagy visszhangot, csak az 1929-ben kezdődő nagy gazdasági világválság idején kezdett megélénkülni az érdeklődés iránta. A könyv eladási számai viszont Adolf Hitler 1933-as hatalomra jutása után minden rekordot megdöntöttek. A holokauszt 1933-ban a nemzetszocialisták hatalomra kerülésével kezdődött, és Németország második világháborús vereségével ért véget 1945-ben, ami a becslések szerint közel 6 millió európai zsidó államilag szervezett, szisztematikusan irányított üldöztetése és meggyilkolása volt. A nemzetszocialista Németországban kezdődött, majd a második világháborúban az elfoglalt területeken Németország, a szövetségesei, valamint a velük együttműködő kollaboráns államok hajtották végre.
Alapja a náci fajelmélet, ami nem csak a zsidók megsemmisítését tartotta szükségszerűnek, de erre a sorsra szánták a cigányokat, a fogyatékkal élőket, a homoszexuálisokat és a keleti germán élettér megteremtése miatt az ott élő szlávokat is. Adolf Hitlert 1933. januárjában nevezték ki német kancellárrá, ami után az antiszemitizmus hivatalos kormányprogrammá vált. Ebben nagy szerepe volt Hitler közvetlen munkatársának és a végsőkig kitartó hívének, Joseph Goebbelsnek, aki népfelvilágosítási és propagandaminiszterként a német kulturális és szellemi élet felett totális ellenőrzési jogot gyakorolt. Hatásköre nagyon szerteágazó volt, a minisztériumához tartozott a tömeggyűlések szervezése, a közegészségügy, az ifjúsági és faji kérdések, a sajtó, rádió, film, a művészetek, a zene, a színház és természetesen a propaganda. Goebbels tehetséges ember volt, és a hagyományos eszközökön túl a rádió és a film nyújtotta új technikai lehetőségeket rendkívül hatékonyan használta a német közvélemény befolyásolására. A Goebbels által irányított zsidóellenes kampányok szinte azonnal megkezdődtek. Az első ilyen akció a zsidó üzletek bojkottja volt, amit a zsidó polgárok fokozatos kirekesztése követett. Már az első hónapokban megjelentek azok a figyelmeztető táblák, amelyek az üzletek és vendéglátóhelyek előtt tudatták a belépővel, hogy ott csak német vendégeket hajlandó kiszolgálni. Szinte azonnal elkezdődött a kulturális szervezetek és a szellemi élet megtisztítása is. Ennek egyik hírhedté vált eseménye az a több német nagyvárosra kiterjedő tömegrendezvény volt, amin fáklyás felvonulásokat követően náci hivatalnokok, professzorok, egyetemi rektorok és diákvezetők felszólalása után mágjára vetették az új német szellemiséggel összeegyeztethetetlen könyveket. Az elégetett könyvek szerzői között szerepelt Bertolt Brecht, Karl Marx, Ernest Hemingway, Thomas Mann, Erich Maria Remarque, Jack London és Sigmund Freud is. A zsidó származású német költő Heinrich Heine köteteit is tűzre vetették, aki egy művében több mint 100 évvel korábban a következő vészjósló sorokat írta le. Ez csak előjáték volt. Ahol könyveket égetnek, ott végül embereket fognak. A náci antiszemitizmus intézményesítésére 1935-ben került sor, amikor a német parlament rendkívüli gyűlése Nürnbergben egyhangú szavazással elfogadta azokat a jogszabályokat, amelyek faji alapon határozták meg a zsidóságot. A jogszabályok megfosztották a zsidókat a német állampolgárságuktól, akik számára tilos volt ezután a nemzeti jelképek használata, megtiltották a nem zsidóknak a zsidókkal való házasságkötést és a házasságon kívüli nemi kapcsolatot, továbbá elbocsátották az összes zsidó származású állami tisztviselőt. A törvény megszegőit fegyházzal, börtönnel és pénzbüntetéssel fenyegették. Bár az 1936-os berlini olimpia körüli nemzetközi figyelem miatt korlátozták a zsidóellenes törvények és rendeletek alkalmazását, 1938-tól ismét megszaporodtak a zsidóellenes intézkedések, amik elsősorban a zsidó gazdasági életből való kiszorítására, majd a zsidó gazdasági kifosztására irányultak. Még ugyanebben az évben Joseph Goebbels propagandaminiszter egy országos zsidóellenes pogromot szervezett, aminek ürügyét a párizsi német követség tanácsosának meggyilkolása szolgáltatta. A gyilkosságot egy a szülei Németországból való kitoloncolása ellen tiltakozó 17 éves zsidó fiú követte el. A felülről irányított erőszakhullám során a náci párt védelmi és katonai szervezetének, az SS-nek a közreműködésével 91 személyt megöltek, 200 zsinagógát és több ezer zsidó üzletet felgyújtottak, családokat bántalmaztak, és összesen 30 000 zsidót hurcoltak koncentrációs táborokba. Az incidens az utcán heverő tengernyi, csillogó üvegdarab után a Kristály éjszaka nevet kapta, ami után újabb 115 000 zsidó menekült el Németországból. 1938 és 1940 között a német külpolitika agresszívá vált, és egy háború felé tartott. A náci Németország előbb diplomáciai, később katonai eszközökkel új területeket vont ellenőrzése alá. Megszűnt Csehszlovákia és Lengyelország, a német hadsereg legyőzte Franciaországot, és az olasz, a magyar, a román és a bolgár kormányokkal kötött szövetségek révén a náci Németország a hatókörét szinte egész Európára kiterjesztette. A német hadigazdaság igényeit szem előtt tartva a zsidók kényszermunkásként történő felhasználására törekedtek. A megszállt területekről ezért a zsidókat koncentrációs táborokba deportálták, vagy gettókba kényszerítették.
A náci vezetés összesen 13 alkalommal toldott kiegészítéseket a nürnbergi törvényekhez, ezek közül az egyik a sárga csillag viselésének kötelezettsége volt, amit 1941-ben vezettek be, és a zsidónak minősülő 6 évesnél idősebb polgárokra vonatkozott. A csillagot viselők nem változtathatták a lakóhelyüket, este 8 és reggel 5 óra között kijárási tilalom volt érvényben számukra, nem látogathatták a színházakat, mozikat és a nyilvános helyeket, továbbá kényszermunkára kötelezték őket. A Szovjetunió megtámadásának előestéjén 1941-ben kezdett körvonalazódni a végső megoldás mindent átfogó programja, amely a zsidó nép megsemmisítését célzó terv volt, amit a náci vezetők később a teljes titoktartás közepette igyekeztek megvalósítani. A Szovjetunió elleni nagy német hadjárat, melynek célja a szovjet-orosz állam megsemmisítése és a keleti német élettér megteremtése volt, erre is lehetőséget teremtett. Az előrenyomuló német hadsereg támogatásával az SS és a rendőrség bevetési csoportjai a front mögött haladva azzal a céllal fésülték át a hatalmas kelet-európai térséget, hogy az elfoglalt területeken kiirtsák a zsidókat, a cigányokat és az ellenálló partizánokat. A halálosztagok módszere a tömeges agyonlövés volt. A kivégző osztagok, amikor megérkeztek egy településre, rendszerint összeterelték a zsidó lakosságot, majd őket egy félreeső külső helyszínre kísérték, ahol az összes férfit, nőt és gyereket belelőtték a velük megásatott vagy előre elkészített gödrökbe. A másik módszer az áldozatok mérges gázzal előidézett megfullasztása volt, amit eleinte gázteherautók segítségével végeztek. 1942-ben Berlin egyik délnyugati városrészében, Wannsee-ben magasrangú náci vezetők konferenciát tartottak, amin megvitatták a likvidálási gyakorlat addigi eredményeit, és a zsidó kérdés végső megoldásának tovább részleteit egyeztették. Ennek részeként döntöttek a zsidók tömeges fizikai megsemmisítését szolgáló különleges táborok létrehozásáról, amelyekből 5-öt hoztak létre. A lengyel területen működtetett haláltáborok helyszínei Csermno, Belzec, Szobibor, Treblinka és Auschwitz-Birkenau. A haláltáborokban, amelyeknek a zsidók tömeges kivégzése volt az egyetlen funkciója, a gyilkosság elsődleges módszere a lezárt gázkamrákba vagy gázteherautóba bocsátott mérges gáz volt. A holokauszt 1945. májusában ért véget, amikor a szövetséges nagyhatalmak legyőzték a náci Németországot, és a fokozatos előrenyomulásuk során felszámolták a koncentrációs táborokat, és kiszabadították az életben maradt foglyokat. A holokauszt az emberiség modernkori történelmének megrázó és felkavaró eseménye, aminek feldolgozása az áldozatokra való emlékezéssel, a velük való együttérzéssel a mai napig tart. A holokauszt nemzetközi emléknapja január 27-e, az Auschwitz-Birkenaui koncentrációs tábor felszabadításának napja.